Szeretettel üdvözlök mindenkit a szombat kezdés alkalmával. Szeretném, ha jó Isten megnyitna a mi szíveinket, elménket, hogy tudnánk elmélkedni bizonyos dolgokon, amit a jó Isten meghagyott számunkra. Nyissuk meg Istennek igéjét a Galácia beliekhez írt levél 6. fejezetében. Az pedig így hangzik. Az első verstől. Atyám fiai, még ha előfogja is az embert valami bűn, ti lelkiek, igazítsátok útba az olyant, szelítségnek lelkével, ügyelvén magadra, hogy meg ne kísértessél, te magad is. Mielőtt foglalkoznánk ezzel a gondolattal, az, hogy jobban megértsük, valahogy bele kell tekintsünk egy pár Biblia szövegbe, az isteni kijelentésekbe, isteni elvárásba, hogy át tudjuk értelmezni ennek a szövegnek, vagy ezt meg tudjuk érteni az értelmét. A Jelenések könyve 2. fejezetétől kezdődik, mikor a gyülekezeteknek szól a Jóisten. És mindegyik gyülekezetnél azt mondja, hogy akinek van füle, az hallja, mit mond a lélek. Itt a lélekről van szó, a 6. fejezetben. Itt pedig azt mondja, akinek van füle, az hallja, mit mond a lélek. Hát ki ez a lélek? Hát maga az Isten. Az Isten lelke, az Isten szól nekem. És mikor kinyitom a Szentírást, azt mondja, én vagyok az Úr, a te Istened. Hát milyen lélek mondja eztet? Maga az Isten mondja. És a Lukás evangéliumában, a 12. fejezet 40. versében azt mondja, ti pedig mindenkor legyetek készen. Ha mire legyek kész, kedves testvére? Ha szól az Úr hozzám, ha mond nekem az Úr valamit, legyek kész meghallgatni a jó Istent. Gondoljuk azt, hogy mindig készen vagyunk? Nem vagyunk készen. Van egy nagyon szép példa a Szentírásban, a Sámuel esetében. Éli már nem figyelt oda, mit mond az Úr. Nem is szólt hozzá a Jóisten. Hiába ült ott a templomba állandóan, meg a templom előtt, nem szólt hozzá az Isten. Szólt egy gyerekhez, az Isten hangja, aki még tiszta volt belülről, aki hajlandó volt meghallgatni a Jóistent. De figyeljük meg, hogy Éli tanította. Ha még egyszer szól, mit mondjál neki? Hogy mondja? Szólj, Uram, mert hallja a te szolgád. Nem csak a Sámuel idejében volt ez a kijelentés, ez egy profécia, amit mondott. A mai időben is te is azt kell mondjad, én is azt kell mondjam, hogy szólj, Uram, mert hallja a te szolgád. Vagy az Isten szolgája vagyok, vagy pedig nem. Róma 6.16-ban az van, akinek odaszánjátok magatokat, annak vagytok a szolgái. Ha azt mondja a Jóisten, akarok neked mondani valamit, és én nem akarom ezt meghallgatni, akkor az Isten szolgája vagyok, vagy pedig kinek a szolgája vagy. Tudjátok, milyen jövendőlés van az utolsó időben? A Timóteus levélében van megírva, hogy az utolsó időben lesznek az emberek. Igaz? Ilyen, olyan, amolyan. De azt mondja, hogy az igazság meghallására bedugják a fülüket, és a mesékhez pedig odafordulnak. Hát az Isten mondja az igazságot, igaz? Tehát az Isten szól hozzám, én nem akarom meghallgatni, járhatok gyülekezetbe, lehetek bármilyen vallású, igaz? Ha nem hallom meg az Isten hangját, akkor nem vagyok az Isten gyermeke. Hát erről minősít engem a Jóisten, hogy megcselekszem azt, amit ő mond, vagy pedig nem cselekszem meg. De miért kell megcselekedjem? Miért kell meghalljam az Úrnak a hangját? Ugyancsak a Lukács evangélium a 12. fejezetében mondja azt, hogy boldogok, akik cselekszik ezt, mikor eljön a gazda, eljön az Úr. És ilyen munkába találja őket. Hát milyen munkában? Az Úr elküldött minket is, menjetek el is, szélesse világra. És azt mondja tovább, hogy
végezzük el a munkát, az evangelizációt fejezzük be, mindenkinek el kell vinni az evangéliumot, mindenkinek adott egy bizonyos területet, egy bizonyos formát ebben a munkában, nem kell mindenki prédikáljon, hanem ahhoz, hogy eljusson az evangélium, nekem is meg kell halljam az Isten hangját, és az Isten azt mondja, hogy szóljál, nekem tovább kell mondani. Ennyi tartozik én rám. Hogy az, hogy mekkora a felkészültségem, ez nem írja a Szentírásba. Hogy mekkora kell valakinek a felkészültsége legyen, ahhoz, hogy el tudja mondani, hogy mit olvasott, vagy mit szólt hozzá a Jóisten. Ha erről volna szó, a Jóisten, maga Jézus Krisztus nagy felkészültségi embereket hívott volna el tanítványainak. De mivel az egyszerű embereket hívott el, hogy volt közöttük felkészült is, de az egyszerű embereken keresztül. Ez azért van, hogy rajtunk keresztül is ugyanúgy akar a Jóisten munkálkodni. De a Galácia beliekhez írt levél, mikor úgy kezdi, hogy atyám fiai, ez mindnyájunknak szól, igaz? Ez szól az egész gyülekezetnek. Mert azt mondja ottan, hogy akiknek van füle, az hallja, mit mond a lélek? A gyülekezetnek. Tehát mikor azt mondja, atyám fiai, akkor az egész gyülekezetnek szól. És mit mond? Itt azt mondja tovább, hogy még ha előfogja is az embert valami bűn, mit jelent ez, hogy előfogja az embert? Mikor az előfogás úgy, mint hogy elragadni, elragadna a bűn, legyőzne engemet a bűn, én nem akarom ezt cselekedni. Pál apostol beszél erről, hogy kettős természet van bennünk. Akarom az Isten akaratát, de mégis jön a bűn, és valahogy megcselekszem. Erre mondja János a jelenések könyvében, hogy nem az evangéliumában, atyám fiai, ha mégis. Igaz? Van szószólunk az atyánál. Nem akarsz vétkezni, nem akarsz bűncselekedni, de mégis olyan erős a kísértés, olyan nagy a sátának az ereje, hogy észre se veszed, mikor becsap. És erre mondja, amikor rájöttél, hogy mégis bűnbe estél, akkor azt mondja, van szószólónk az atyánál. Van egy másik kategória, amikor bűnbe esek. Mikor látom, hogy ez bűn, és elkezdek ottan variálni. Most cselekedjem, ne cselekedjem. Cselekedjem, ne cselekedjem. Mi lesz nekem a hasznom ebből? Lesz-e hasznom, vagy károm lesz-e belőle? Vagy kitudódik, vagy nem tudódik. Kezdek így játszani. Ezt tudjátok, micsoda? Nem ezeknek szól, hogy atyám fejé, ha mégis. Mert ha ez megtér, és valóban megbánja, akkor neki is szól. De ebben a fázisban, amikor így gondolkodok, akkor ez kacérkodás a bűnnel. Ez nem az, hogy elszaladok a bűnnel, és ha mégis, mégis. Itt kacérkodás van a bűnnel. Látom a bűnt, tetszik a bűn, gondolkozok rajta, most mit csináljak vele, igaz? Nagyon sok esetben a Jóisten sok minden nekünk bűnül tulajdonít. Azt gondoljuk, hogy nem. De a Szentírás, mikor belenézzük, azt mondja tovább, hogy úgy kezdődik, hogy azt mondtam először, hogy az atyám fiai az egész gyülekezetnek szól. Mikor azt mondja, hogy előfogja az embert valami bűn, a bűn is mindnyájunknak szól. De utána valahogy a Jóisten lerövidíti. Azt mondja, ti lelkiek. Mit gondolunk, kedves testvérem? Mink lelkiek vagyunk? Hozzánk szól az Isten? Mert ez már nem szól mindenkinek. Nem ezekre, nem azokra, hanem azt mondja, ti. Ti lelkiek. Bizonyos embereknek szól a Jóisten. Akinek van füle, aki meghallja, és a János evangélium a 10. fejezetében pedig azt mondja, hogy az én juhaim hallják az én szómat. Követnek engem.
meghallgatják az én utasításomat, tanácsomat. Ezek az enyémek. Tudjátok, meg ugyancsak ott van a 10. fejezetben megemlítve, hogy kint még nagyon sokan vannak. Azok is az enyémek, így mondja. És ez valahogy olyan furcsán hangzik. Én itt vagyok, ünneplem a szombatot, stb. És nincs felírva, hogy én az övé vagyok. Honnan tudod, hogy te az Istené vagy? Miről tudod meg, hogy te az Istené vagy? Azokra most még áthálják az Isten parancsolatait, másképp étkeznek, nem ismerik a reformot, semmit nem ismernek. Élnek úgy a kis világosság szerint, amit tudnak, és azt mondja, Isten, ezek az enyémek. Mikor ezeknek én majd szólok, azt mondja, azok kijönnek onnét. Most is szólnék, mondja a Jóisten, de nem tudom ide behozni ti miattatok. Azok meghallják az én hangomat, azt mondja, követnek engem. De én nem hallom meg az Isten hangját, hogy nekem meg kellene változni. Nekem kellene valami más cselekedni. Más legyen a hozzáállásom. Más legyen az Isten imádatom. Nagyon sokan megformálunk egy Isten képet magunknak. Hogy ez az Isten még ezt is elnézi nekem, még azt is, még ez se bűn, még az se bűn, ezt is megbocsátja a jó Isten. Akkora nagy az Isten kegyelme, meg a szeretete, ezt mind belekalkuláljuk mink. A jó Isten mindent megtett, értem, nekem már nem kell tegyek semmit. A kéntiek nem kalkulálnak ennyit. Én az értelmem után, amit olvasok, tanulok, belemegyek egy számításba, egy kalkulációba. Hát ide járok, hát ezért már megérdemlem, mert évtizedek óta ide járok, hogy az Isten engem üdvözítsen, még ha nem is figyelek oda, mit mond a Jóisten. Higgyétek el, kedves testvérem, ez úgy szól nektek, mint én nekem. De úgy van megírva, hogy ezek az emberek saját magukat csalják meg, csapják be. Mert a Jóisten valami más mond. Mikor azt mondta, hogy ti lelkiek, miről tudom meg, hogy én lelki vagyok, vagy nem? Miről tudom én meg? Ha most bejönne Krisztus az ajtón, tudjuk, hogy itt van közöttünk, de láthatatlanul. És bejön az ajtón, azt mondja, ti lelkiek, álljatok félre, egyik oldalba. Hová állnál, kedves testvér? Hová állnál? Azt mondja, úgy olvastuk fel, hogy ti azért legyetek készen. És az éjjel elkérik az én lelkemet, akkor mi lesz velem? Még oldalra állít engem majd a Jóisten? Most még én odaállnék a jó oldalra, és azt képzelem, hogy nekem ott is van a helyem. De miért nem kérdem meg az Istent, hogy neki mi a véleménye velem szembe? Milyen véleménye lehet a Jóistennek, mikor nem figyelek oda, hogy mit mond a Jóisten? Nem nyitom ki a Szentírást. Jobb, ha nem is tudom, mi van megírva. Lelki vagyok én, kedves testvérem. Lelki. Csak nem az Isten lelke van bennem. Az atyájé vagyok. De azt mondja, ti az ördög atyától valók vagytok, mert annak a cselekedeteit cselekszitek. Itt lehettek, de az ördög lelke is munkálkodik bennem, meg az Isten lelke is. Hát ott volt Péter az Úr Jézus mellett. Igaz? Ott volt Jakab is és János az Úr Jézus mellett. Azt mondták, hogy engedd, hogy mink a te nevedben kérjünk tüzet az égből. És azt mondja, nem tudjátok, milyen lélek lakik bennetek. Péter, mikor azt mondta, ez nem történhet meg veled, mikor a megfeszítéséről beszélt. Azt mondja, távozz tőlem, sátán. Hányszor vagyunk ebben a helyzetben, kedves testvérem? Azt gondoljuk, hogy az Isten dolgait cselekszük, aggodalmaskodunk a jó Istenért, beszélünk róla, de valahogy, mikor az Isten minősítene bennünket, valahogy nem kapjuk meg azt a kellő minősítést, amit elvárnánk. A lelkieknek az volna a feladata, hogyha látja a bűnöst, hogy szóljon. Mert azt mondja, ittenti lelkiek, igazítsátok útba a tévedőt.
Mikor vagyok én lelki, kedves testvérem? Az Istennek van egy utasítása. Látom a vétkezőt, látom, hogy bűnt követett el, és behunyom a szemem. Nem szólok egy szót sem. Milyen lelki vagyok? Igaz? Azt mondja, ti pedig lelkiek, igazítsátok útba. Az igazítás pedig abban rejlik, hogy azt mondom, hogy nem ez az út vezet az Isten országa fele, ez a kárhozatba visz, hanem ez az út vezet az Isten országába. Ez az út ezen járján. Ezt mondta Jézus Krisztus is. Én vagyok az út. Ha Krisztus ezt megcselekszi, amit én cselekszek, az jó. De ha én olyat cselekszek, amit Krisztus nem cselekedne meg, az már nem volna jó. Nem tudom, mennyire érint bennünket ezek a gondolatok, ezek a lelki, mikor az ember a saját lelkével kell foglalkozzon. Nem vagyok hajlandó észrevenni a bűnt. Hajlandók vagyunk, kedves testvér. Ha legyünk őszinték, nincs idegen köztünk. Őszintén beszélek. Nem beszélünk a bűnről. Nem beszélünk arra, hogy megbántottam valakit, ezt le kéne rendezni. Jön az úrvacsora. Egy szó sincs a bűnrendezésről. Régen tanították, már elmondtam, a felházi tapasztalat meg kell történni a gyülekezetben. Még Cédula bácsi tanította régen. Az idősebbek ismerték. A mai időben, mikor már ott van az ajtó előtt, hogy eljön Jézus Krisztus, azt se tudjuk, hogy mit kell tegyünk. Pedig azt mondja, ha szót hallasz az én számból, te mondjad. Másik helyen azt mondja, kiásd teljes torokkal. Ó, de hogy is szólok. Hát akkor megsértődik. Hát akkor megszólnak. Az Isten mindenre ad választ. Azt mondja, te mondjad. Ha meg fogod mondani, kirekesztenek a gyülekezetből, törvényszékre adnak. Mindezt megcselekszik, de te döntsd el most, életet akarsz, vagy halált. Azt mondja, előtt adtam, te válasz. Ha megmondod, ez lesz a következménye. És valóban úgy van, kedves testvérem, hogy emberek vagyunk, és valahogy baráti kör, ilyen kör, olyan kör, elnézünk ezt is, azt is, az egyiknek nagy bűn, a másiknak nem számít, igaz? Tehát benne vagyunk ebben, hogy nem tudunk igazságosan ítélni. Nem tudjuk azt, hogy mit jelent az, hogy igazságban megítélni valamit. Mert azt gondoljuk, hogy a Jóisten, én ha hallgatok nekem ezt, a Jóisten elnézi. Tudjátok, mi van írva a bizonyságtételben? Azt mondja a Jóisten, utálom azt, aki semleges. Hát mennyire szeret engem az Isten, ha utál? Mennyire vagyok én lelki ember, ha utál engem az Isten? Mennyit ér az én idevaló járásom, ha utál engemet a Jóisten? Nem akarok senkit megbántani. Ez úgy szól én nekem is, mint nektek is. De ez van megírva. Utána azt mondja, ti lelkiek, arra vigyázzatok. Igen, még azt mondja, a szelídségnek lelkében. Nagyon sokszor elgondolkozunk azon, hogy hát, meg volt régen itt tanítás, olyan tanítás, hogy nem szabad szólni. És ennek a gyümölcse van most rajta a gyülekezeten. Mindig az hangzott el, igen, ha szólsz, vajon hogyan fogod megmondani? Ilyen nincs a Szentírásban. Vajon hogyan fogod megmondani? A szelídség lelkületével, vagy pedig nem? Tudjátok, ez milyen? Az Isten azt mondja, te mondjad. Lehet, hogy nem úgy mondod a szelídség lelkületével, de megmondtad, és utána kérjél bocsánatot. Az illetőtől is, a Jóistentől is. A Jóisten megbocsássa. De annak, amit az Isten mondott neked, te eleget tett. De ha nem mondod meg, mert hátha nem tudom a szelídség lelkületével megmondani. Azért a Szentírásban van a szelídség lelkületével egy két példa, igaz? Mikor azt mondja a keresztelő János, mikor jönnek megkeresztelkedni, igaz?
hogy mondja, szelítség lelkületével, ti mérges kígyóknak fajzatjai, menjetek és teremjetek megtérésre való gyümölcsöt. Szelítség lelkületével mondta, vagy az Isten lelkével? Emberileg nem volt szelít kifejezés. De azt mondja, teljes vala Szentlélekkel, az Isten szólt általa. Annyira gyűlölő az Isten a bűnt, úgy a múltban, mint a jelenben is. Ugyanúgy mondja mai nap is. Csak én meg kell halljam, hogy mi az Isten akarata. Azt mondja tovább, hogy vigyázz, még intézed ezt a problémát, megfeded a te felebarátodat, szólasz, nehogy te is megkísértessél. Igaz? De itt nagyon sokszor azt gondoljuk, hogy valaki beleesett egy bűnbe, és én feltárom a hibát. És azt gondoljuk, ez a szöveg arra vonatkozik, hogy nehogy abba a hibába én is még ezt tárgyalom, ezt a problémát, nehogy beleessek én is. Mint ha megkívánnám azt a bűnt. Nem erről van szó. Mikor a lélek indít téged, hogy erigy és figyelmezted a te atyád fiát, abban a fajta bűnben te erős vagy. Felvértezett téged a Jóisten, hogy szóljál, te egy olyan bűnt nem akarsz megcselekedni. De jön a kísértés. Egy másik oldalról jön a kísértés. Egyik oldal te azt hiszed, hogy állsz, és azt mondja, az Isten vigyázz, hogy el ne essél. Ott van Péter, egy jó példa rá. Azt mondja, hogy Uram, ha ezek mind, én akkor se hagylak el téged. Mindegyiket lebecsülte. Csak ő egyedül lesz az, aki kiáll majd Krisztus mellett. És láttuk azt, hogy mi történt Péterrel. Utána azt mondta, hogy Uram, én kész vagyok veled meghalni. Érted meghalni? Mind a két esetben lehet, hogy őszinte volt Péter. De nem ismerte a sátánt. Nem ismerte a kísértést. Másképp képzelt el a Krisztus mellett való kiállást. Úgy gondoltam, hogy karddal, vagy így, vagy úgy, ahogy elkezdte. És jött egy lány, szelít hang esetleg, egy szolgáló lányon keresztül, és Péter mindennek képzelte, csak nem kísértésnek. Talán így vagyunk, mégis a mindennap életben. Hogy próbálunk azért megbarátkozni bizonyos dolgokkal, és nem gondoljuk azt, hogy úgy is eleshetek, hogy nem vagyok szelíd, lehet úgy is eleshetek, hogy nem vagyok elég alázatos. Lehet, hogy úgy is eleshetek, hogy nincs bennem megmentő szándék a másik után. Vagy pedig örülök a másik megbotlásának. Itt van, kedves testvéreim, az, hogy a sátán ezen az oldalon kísért meg engem, még én otthon kiállok a másik bűnnel szemben. Van egy olyan oldal, ahol a sátán tudja, valamelyikkel biztos elesek. Neki mindegy, hogy esel el, mint esel el, még bűnbe esel el, csak essél el valami formában. Azt sem bánja, hogy ide jársz a gyülekezetben. Csak valamennyire adjál helyet a szívedben őnek is. És ő tudja azt, hogy mikor és hogy manipuláljon téged is, engem is, hogy ott tartson maga mellett valami formában. Hogy ne szóljak. A nem szólása nem az, hogy gyülekezetben nem szólni. Mondjuk ez is egy bűn. De hogy nem hirdetjük az evangéliumot, az egy másik bűn. A héten volt egy alkalmam. Kim voltam a strandon, és valaki nagyon beszélt a proféciáról. Oda figyeltem, oda mentem közel hozzá, és hallgattam. Mink, akik azt mondjuk, nálunk van a teljes igazság, és nem merjük elmondani senkinek. Nehogy tévedjek, igaz? És tudjátok, hogy mit magyarázott az illető? Amiről nem ismernék egy prédikációt tartani. A lelkes állatokról. Hogy az hogy működik, meg mind működik. És ott mondta kézzel, lábbal, és mondta, az egy hatalmas madár,
amelyiknek kerekei vannak, magyarázta a lelkész állatot, annak hegye is van, de a tetejébe maga az Isten ül, meg stb. Na, így magyarázta, képzeljük meg. Először azt hittem, hogy bele kéne szóljak, mikor láttam, hogy ennyire el vannak menve. Semmi értelmét nem láttam, hogy ebbe beleszólni. Én sem tudnám elmagyarázni. Azt, hogy le van írva, elolvasom, de azt, hogy pontosan megértsem, hogy minden oldalról ilyen, olyan, amolyan ennek a működési rendszerét, majd egyszer, hogyha feljutunk valamikor a Jóisten, megmagyarázza nekünk. Vágytesőnő beszél róla, és a Szentírás is mondja, vannak titkok, ami az Istené, ez is egy titok. Vannak kinyilatkoztatott dolgok, ami a miénk. És a kinyilatkoztatott dolgokkal kellene nekünk foglalkozni, nem a titkokkal. Annyi titok van, saját magunkat nem ismerjük, az is egy titok. De viszont a Jóisten tovább figyelmeztet bennünket, mint azt mondja itt a másik szövegben, hogy egymás terhét hordozzátok, és úgy töltsétek be a krisztusi törvényt. Hajlandó vagyok én ezt elfogadni, amit mond a Jóisten? Hát ha nem szólok neked, az azt jelenti, azért nem szólok, mert nem érzek veled együtt. Nem bánom, ha te el is esel, nem bánom, ha te elveszel, igaz? Azért nem szólok. Akkor hogyan vállaljam fel a te problémáidat én is, hogy egymás terhét hordozzuk? Tudod, kinek tudod hordani a problémáját? Akivel lelkileg egy vagy. Akinek a problémája neked nagyon fáj, és állandóan emész téged, hogy hogy tudnék rajta segíteni. Lehet, hogy megvan ködve kezed, lábod, de az elméd tiszta, és akarsz rajta segíteni valamit, de nincs lehetőséged, és nem tudod, hogy hogyan. De lelkileg egy vagy vele. És amit tudsz csinálni, ilyen esetben is, ti lelkiek, imádkoztok a másikért. Azt mondja a Jóisten, ha nem tudunk hegyeket mozdítani, nincs mindenkinek van adottsága, hogy nem tudom mennyi szegényt fogadjon a házába. Bármerre mész, mindenki csak kért. Nem tudsz mindenkit kielégíteni. És mégis a szegényekkel szembe leszünk megmérve. Képzeljük el. Isten a szegények által fog bennünket megmérni. Mindenkire bízott a Jóisten valami szegényt. Valakit. Ezt te észre kell vegyed, hogy a te körzetedben, a te családi körödben, az ismerőseid között kit adott neked a Jóisten, hogy neked azon kell valami segítsél. Vannak lelki szegények is, és vannak fizikai szegények is. Mind a kettőre vonatkozik. Ha valaki nem jön az Isten házába, ezek mind lelki szegények. Higgyük el. Nem dicsekvés formájában mondom, de nem tudnék otthon maradni egy péntek este sem. Itt érzem jól magam. Itt fenn nem érzem most jól magam, hogy prédikálok. Inkább ott közöttetek valahol, mint egy nagy csoportban lennénk, szívesebben prédikálnék. Mert valahogy közelebb állunk egymáshoz, jobban megértsük egymást. Bele lehet szólni egy prédikációba, fel lehet tenni kérdéseket, azt megvitatni közösen. Akkor él egy prédikáció tulajdonképpen. Mert így azt gondoljátok, hogy tulajdonképpen én, amit mondok, az csak nektek szól. De ha te visszaválaszolsz nekem, és elmondod a te nézetedet, az nekem szól. Ahol neked kell változtatni, ott kell nekem is változtatni a problémánkon. Úgy szól neked az Isten, úgy szól nekem is. Itt az van megírva, hogyha nincsen bennem az Isten lelke, akkor nem tudok senkin segíteni. Nem tudom megtenni azt, hogy kinyújtsam a kezemet. De miért? Mert csak magamat szeretem, önző vagyok, nincs bennem szánalom, nincs bennem szeretet, nincs bennem együttérzés, csak egy nagyfokú önhitség van. Hogy én tudok a legjobban, én vagyok a legszebb, a legjobb, én csinálok mindent a legjobban, én tudok eldönteni mindent a legjobban, igaz? A Laodicea állapot. És azt mondja, az Isten nem tudod. Hogy körülbelül
hogy a Jóisten pont ellenkezőleg lát téged. Ezt nem tudod. Ezért nem tudom megcselekedni, nem tudok a másik lelki problémáján segíteni, mert ennyire önző vagyok, hogy bezárkodok, csak magammal törődök. Hányszor tudnánk adni egy tányér ételt valakinek? Van rá lehetőség. Lehet, hogy futná anyagilag is. Csak valahogy talán fel kellene állni, el kellene vinni, vagy valamit kellene csinálni. Megteríteni az asztalt. Elhívni valakit. Pedig azt mondta az Úr Jézus, ha valakivel egyen megteszitek, én velem teszitek meg. Ez nagyon fontos. Majd ha lesz alkalmunk, még egy előadást tartok csak a szegényekkel kapcsolatban, hogy Isten hogyan méri meg, mi van leírva a szegényekkel kapcsolatban. Ez olyan, mint ha áthágod a 10 parancsolatot. Pontosan. Isten ezt törvénybe adta, de én itt azt mondja, hogy így töltsétek be a krisztusi törvényt. Ez is egy krisztusi törvény. Azt gondoljuk, hogy a krisztusi törvény csak a 10 parancsolat, dehogy is csak az. Ott van az egészségünk törvény, csak egy, amit ismerünk. És elhúzzuk a vállunkat. Van, van. Ha megtartod, jó. Ha nem tartod meg, úgy is jó. Igaz? Nagyon sok törvény és parancsolat van a 10 parancsolaton kívül. Amit a Jóisten kijelentett, amit nekem nem szabad másképp csinálni, mint ott van, hol van megírva az a 10 parancsolatban, hogy a bűnös vallja be, hagyja el, akkor irgalmasságot nyer. Ez egy isteni parancs. Ez egy lehetőség a számomra. De az Isten mondta, ezt így kell csinálni. Egy másik parancs. Azt mondja a lábmosáskor, ha én meg nem moslak. Mit tesz az Úr Jézus? Mit mond? Ha ő nem teszi, senki se teheti meg. Ha ő nem bocsátja meg az én bűneimet, nem mos le engemet, és nem tisztít meg engemet, senki se tud megtisztítani. Tehát ezért van, hogy magát előtérbe helyezi. Itt a harmadik és a negyedik versben azt mondja, hogy mert ha valaki úgy véli, hogy ő valami. Te hogy gondolod, kedves testvérem? Már csak vagyok valaki? Ez lehet, hogy vagy. Vagy lehet, hogy vagyok. De a valóságban ezt a Jóisten fogja megmondani. Mert azt mondja, nem mindegy, hogy mindenki, aki azt mondja, Uram, Uram, hanem aki cselekszi is. Isten majd a cselekedetünk alapján fog bennünket megmérni. Itt pedig a negyedik versben azt említi, hogy azért vizsgálja meg mindenki saját magát. Vizsgálja meg mindenki az életét, hogy milyen az élete. Vizsgálja meg mindenki azt, hogy milyen az Istennel való kapcsolata. Hallgat-e az Isten szavára, vagy nem hallgat? Nem azt írja a Szentírás, hogy járjál el szombatra, szombat a gyülekezetbe, adakozzál, adjál tizedet, és akkor azonnal fogsz üdvözülni. Nem azt mondja. Hanem azt mondja, aki mindvégig kitart. Lehet, hogy lesz nyomorúságos helyzeted. Lehet, hogy lesz kritikus helyzeted, válságos helyzeted. Az Isten megenged bizonyos próbákat. De azt mondja, ha ebbe kitartasz, lehet, hogy eszed ágában sincs, hogy engem most mér meg a Jóisten valami formában. Át kell essek ezen a próbán. Ki kell bírjam ezt. Kell hívjam az Isten segítségül. Azt mondja az 50. Zsoltárban, ha látod, hogy nyomorúságos ez a helyzet, hívjál engem segítségül. Azt mondja, hogy én jövök, és te majd dicsőítsz engem. Csak nagyon sokszor, kedves testvérem, dicsőítés elmarad. Elfelejtkezünk a Jóistenről. Mint mikor a 10 bélpoklos közül csak egynek jutott eszébe, hogy visszamenjen. Ez velünk történik meg mindig. Én úgy vélem, ezt nem találtam meg írva. De ha nem jövök egy péntek este az imaházba, ezért bocsánatot kérjek a Jóistentől. Tudjátok miért? Mert ha valakivel megbeszélsz egy találkozót,
és nem mész el a találkozóra. Legközelebb, mikor találkozol, mit csinálsz? Elnézést kérsz. Igaz? Hát az Isten még ennyi se illeti meg. Igaz? Legalább kérek bocsánatot. Uram, ne haragudjál. Hanyag voltam, ilyen voltam, olyan voltam. Nem jöttem el. Adj nekem előtt, hogy legközelebb el tudjak menni. A lélek szól, lehet, hogy azt mondja, hogy erigyél el. De szól a sátán, és te vagy fáradva. Neked annyi problémád volt egész héten. Pihent ki magad. Igaz? De azt mondja, hogy az én juhaim hallják az én szómat. Nem a más hangját hallják meg, hanem azt hallják meg, amit az Isten mond. Az Isten pedig azt mondja, én akarok vele találkozni. És ha az Isten lelke él benned, akkor sietsz erre a találkozóra. Az Efézus Beléhez írt 4. fejezet, ott a 20 versében találunk egy pár gondolatot. Az időnk elhaladt. De ott megemlíti azt, hogy ti pedig nem így tanultátok a Krisztust. Tudjátok, mi rejlik, hogyha megfordítjuk ezt a gondolatot? Az rejlik benne, hogy valamikor, valamiféleképpen meg voltunk tanítva. A Tituszodói levél, ott a 2. fejezet 11. versében azt mondja, hogy megjelent az Isten üdvözítő kegyelme minden embernek, mely arra tanít minket. Itten van egy tanításról szó, hogy mintha beiratkoztunk volna az Isten kegyelmi iskolájába, és megtanít bennünket az Isten arra, hogy hogyan viselkedik a templomba, az Istennel való kapcsolatom milyen legyen, az imádatom milyen legyen, milyen példát kövessek, stb. És azt mondja, a Krisztusig nem így tanultátok a Krisztust. Mintha megvolna a Jóisten botránkozva bennem, és azt mondja, hogy én másra tanítottalak téged, te pedig láttam, amikor megvizsgáljak, teljesen más vagy. Hát nem így tanultad. És a Jóisten azt szeretné, hogy térnénk vissza. Azt magyarázza itt tovább, hogy vetkőzzük le az óembert. Ébredjünk fel arra, hogy az Istennek más az akarata, én pedig más cselekszek. Ez az óember. Az óembert mindig csak rosszat akar. És azt mondja, hogy öltözétek fel az új embert, ami igazságban és valóságos szentségben van. A Jóisten azt akarna, hogy mink igazságosak és szentségben járjunk. Mert úgy van megírva, hogy az Isten akarata, a ti szenté lételetek. Szenté csak úgy válhatok, ha elfogadom az Isten lelkét, hogy szól hozzám és meghallgatom, és befogadom az Isten lelkét, hogy bennem éljen az Isten lelke, így válhatok szenté. De ha nem is hallom meg az Isten hangját, kedves testvérem, ez egy katasztrófa az én életemben. Az időnk eltelt, még szerettem volna mondani mást is, de elégedjünk meg ennyivel. Hogy hagyjuk, hogy az Isten lelke munkálkodjon bennünk. Figyeljük meg, hogy a Jóisten mikor szól hozzánk, a Jóisten szól hozzánk, hogy nyisd a Szentírást, elmélkedjél, tanuljál, mert erre neked nagyon szükséged van. Épp már ma is a Speranza a rádióban egy férfi, egy atyafi, aki valamikor be volt börtönözve az igazságért, és elmesélte azt, hogy tulajdonképpen még szentírásuk se volt, bibliájuk se volt. Hanem amit addig megtanultak, úgy prédikáltak, úgy mondták, úgy beszélgettek egymással, és így volt, így tartották egymásban a lelket. Lehet, hogy eljön az idő, hogy arra leszünk ráutalva, kedves testvérem, amit eddig megtanultunk. Utána lehet, hogy keresnénk a Szentírást, vagy keresnénk az igazságot, de azt mondja, elvétetett tőled. Adja Jóisten, hogy megtartanánk az Isten parancsolatát, és hallgatnánk az ő szavára kegyelme által. Amen.
istentiszteletünk befejezésére a 49-es számú éneket fogjuk énekelni az atyáink énekeiből.
Mi atyán ki vagy a mennyekben, szenteltessé meg a te nagy neved. Köszönjük a ma esteli tanítást. Köszönjük, hogy felhívod a figyelmünket arra, hogy hallgassunk a te szódra. Hagyjuk, hogy a te lelked munkálkodjon a szívünkben, elménkben. És adjad, hogy a te szent lelked legyen az, aki ad nekünk erőt ennek kivitelezéséhez. Kérésünk az, hogy adj nekünk nyugodalmas éjszakát, vezérelj mindenkit haza az ő otthonában, erőben, egészségben, hogy a holnap felvirada visszatérhessünk, dicsérni és magasztalni nagy nevedet. A Jézus Krisztus szent névébe kértük. Amen. Ezzel az énekkel és imával Isten tiszteletünk végéhez értünk, mindenkinek békés pihenést kívánunk, és tegyük meg.